Tessék, nagyokosok, lehet belebeszélni. Én igenis beszélni fogok. Halló? Halló, angyal, csak hogy halljuk a hangodat. Kérem szépen, és ne szólítson angyalkának. Én Hófehérke vagyok. Idegen angyal telefon használat, kérem, ne használja a vonalunkat. De nekem segítségre lenne szükség. Nekem is! Földi gondokkal tessék a földi szolgálatunkhoz fordulni, mondom már is az elérhetőséget. Már vacak villámhárítója! Folyton recsegnek, hangok jönnek ki belőle. Menjen, megnézem, mi van a testről, nem tetszenek neked. Ki az, aki oda letízi? Nem tudom, de letépte az angyal telefont! Megszűnt minden kapcsolatunk az angyalokkal! Gyerünk, gyorsan mindenki egy kémény mögé! Jaj, én bocsánaték! No. Tudtam, hogy ez lesz! Tudtam, hogy ez lesz! Tudtam, az összes kémény mögé lesz a sok női egyet! Ebben a házban rendben kell lenni, értettük? Itt tilos enni, itt tilos inni, itt tilos menni, itt tilos görni, tilos egyenesen, tilos egyáltalán menni. De tilos maradni is, állni, sőt szaladni is, és tilos játszani, tilos jónak látszani, és tilos rossznak látszani, és tilos használni vagy ártani. Hangoskodni, hallgatni, okoskodni, nevetni, tilos itten örülni és szeretni. Tilos itten mesélni, hangszereken zenélni, emlékezni, tervezni, álmodozni, szervezni, segíteni egymásnak, itt mindent tilos. Ebben a házban Gomulka bácsi a házmester. Az meg én vagyok. Nem szeretem a tréfát, mert nincs is humorérzékem. Nem szeretek senkit! De nekem így is jó. Itt viszont valami nem stimmel. Mondja a hangom, meg mi egymás. Csak találok itt valamit, amin gyanút foghatok. Hát mi a baj, Gomulka bácsi, hogy kegyességed itt a háztető, hajlótkor a... Elég a szellemeskedésből, kormos ember. Nem stimmel valami a villámhárító körül. Angyal hangokat. És honnan ismeri maga az angyal hangokat, Gomulka bácsi? Onnan, hogy annyira utálom őket. Ennyi bogaras egy vénember maga, Gomulka. Ha utálom, csak Gomulkának hívom. Hé, de most kihallatszott. És miért utálsz engem, drága fiam? Képzelek és csinálja itt a cirkuszt a villámhárítóval. Na hát ide figyelj, nagyokos. Tudni akarod, itt nagyon gyanús dolgok történnek a villámhárítón kívül. De az titok. Bennem aztán igazán megbízhat Gomulka bácsi. Jó van. Az így van. De nem bízom benned, nem tetszik az a virág a gombjukat. De Gomulka bácsi, ezt csak enyhíteni akar a kinézetemen. Na hát, hogyha ez így van, akkor... Tudd meg, hogy én a virágokat se szeretem ám. Még akkor sem, ha enyhítőlegesen mondja is valaki a gombjukában. Nálam nincs semmiféle virágosdi, értetted? Szóval, ha a nagy titkot akarod tudni, akarod... Hát hogy a kányában nem? Akkor figyelj! Jobban figyelj! Jobban figyelj! Na így. Szóval, hogy az elején kezdjen. A lényeget, Gomulka bácsi. Ha beleszólsz, nem mondom el! Kérjél bocsánat! Bocsánat! Azért. Na, szóval, megszökött néhány mesefigura a mesékből. Miféle mesefigura, miféle mesékből? Nem tudom, én a meséket nem szeretem, nem ismerem, és hülyeségnek is tartom őket, úgyhogy nem tudom, miféle mesékből. De megszökött. Hófehérke. Megszökött. Csipke Rózsika. Mondtál valamit? Tisztán hallottam, hogy azt mondtad, hogy jaj! Jaj, a derekam, Gomulka bácsi, jaj! Nézem, betegszabadság! Nem, gyere szép! Javíts meg a villámhárítót, aztán takarodjál betegszabadságra! Oda! Hófehérke és Csipke. Aztán megszökött még. Juliska! Ó, Gomulka bácsi, ó! Különben megérdemled, hogy fájjon az erekat.
Azt pletykálják, hogy angyalokkal barátkozol. Én nevetséges. Na jól van. Szeretem, hogy olyan tisztelettudó vagy. Csak lennél mindig ilyen vidám. És lehetnének kicsit gonoszabb is. Átverni a kéménypucolásnál a magányos öregasszonyokat. Vagy ijeszgetni a kisgyerekeket. Hadd orvítsanak az anyjukat. Majd igyekszem, Gomulka bácsi, igyekszem, de folytassa. Akkor megszakad még az ólom katona. Mi van most már? Meregettél? Hagyja az egészségemet, Gomulka bácsi, kiszökött még Már meg. senki. Mi van veled? Azt kérdezted, hogy és én? És én mikor fogom megjavítani a villámhári? Eljön annak is az ideje. Na, azt kérdezd meg, honnan tudok a szökésről? Jó, ügyes vagy, jól kérdezem. Honnan tudok, drága fiacskám, hogy 2 napja átjáró ház a pincén. Először egy rusnya boszorkány jött be rajta, hogy az valami Juliskát keres. Aztán egy ördög jött, hogy az az ólomkatona után kutat. Utána meg egy farkas hozta rám a frászt, hogy az meg valami piroska után kutatott. Tényleg nem is mondtam, hogy egy piros körlevezető is megszokott. Na, most figyelj! Itt azért az éppen nekem! Na azért ez mégiscsak sok. Na, igen, azért. Na, ezek után jött egy szép, egy gyönyörű nő, aki még szerintem nálam is gonoszabb. Na ez annak a hófehérkének a mostohája. És honnan gondolják hogy ezek a tetőn itt? Hát a szálak! Ide vezetnek! Azt megkérdez, miféle szálak, azt nem tudom. Hát, itt aztán kereshetik. Keresni is fogják. Től féltem. Mitől féltél te? Hogy ide jönnek és összetapossák a tetőmet. Egy tettől mit jut megrongálni? Ha, menj el, egy gondolni. Ha bármi gyanúsabb látsz, tüstént jelents nekem.